Nem pihennek sokat a kenderkések az ünnepi időszakban sem. A művészeti iskola tanulói ugyanis több fellépéssel is készülnek a tatai közönségnek. A következő egy hétben tehát különböző helyszíneken láthatjuk a hagyományőrző bemutatókat, ezzel is a karácsonyra hangolódva. Karácsony előtt adventben készülünk nagyon sokat, szeretnénk a gyerekeinket is fölkészíteni az ünnepre, és azokat is, akik a programjainkra eljönnek. A mai nappal úgy kezdődött ez a sorozat, és jövő hét péntekkel záródik, hogy a Károli Egyetemen tanítjuk a fürkészt, mint tantárgyat, óvodapedagógus hallgatóknak és tanítóknak. Nekik ment le egy másfél órás karácsonyi csomag, ami minta is volt arra, hogy mit tehetnek majd, ha gyakorló pedagógusok lesznek. Szombaton nagyon zsúfolt lesz a napunk. Szombaton úgy kezdődik, hogy hagyományosan 25 éve az idősebb táncosaink, hetedik osztálytól fölfelé mézes csütnek a kisebbeknek, amit a karácsonyváró hetében ajándékként kapnak meg. Az az elvünk, hogy mi nem állítunk karácsonyfát, hanem az ünnepi készülődéssel próbáljuk lelkileg ráhangolni a gyermekeket. A karácsonyváró hetében a jövő héten minden délután minden kenderkés gyermek készíthet ajándékot a szüleinek, megnézheti azt a pásztorjátékot, amit hagyományosan előadunk, és így készítjük őket föl lelkileg az ünnepre. A szombati nap rendkívül zsúfolt lesz, a Kenderke Barátai Zenekar Győrben ad karácsonyi koncertet, majd onnan rohanvást hazajöve érkezünk a Kossuth térre, ahol szintén már 10 éve a kicsi fiúk lucáznak, a tanári kar férfi tagjai Betlehemest adnak elő, és a Szarkaláb együttes idős férfi tagjai, ahogy az illik és régen is szokás volt, regölni fognak. Körülbelül 60-an lesznek a téren, amit azért már talán hagyományosan ismernek is a város lakói. Ezzel nincs vége a szombati napnak, mert 18 órától a református templomba várjuk a Kenderke Barátai Zenekar Fényborítá B az eget című lemezbemutató CD-jére, ami meg is vásárolható. Itt minden adventben most már 5 éve második szombaton jelenik meg ezzel a koncerttel a zenekar. Úgy tűnik ez is egyre kedveltebb, és még mindig nincs vége a hétnek, mert vasárnap viszont az Angyalok és Tündérek galériában 17 órától lesz karácsonyi koncert. A jövő héten pénteken egy karácsonyi vacsorával zárjuk le a készülődést, ahol a tantestület kicsit megfáradva, de nagyon boldogan fog összeülni. Így várjuk az ünnepeket, és kívánunk mindenkinek áldott szép karácsonyt!